Sziasztok, üdv innen ebből a kevésbé megszokott pozícióból, nem így szoktuk kezdeni a videókat. Bizonyára tudjátok, és már az előző részben is említettem, hogy benzingondok vannak Oroszországban, és éppen ezért kénytelenek vagyunk valami olyan megoldást keresni, találni, ami nem csak arra lesz jó, hogy mi megúsztuk a benzingondokat idézőjelbe, hanem arra is, hogy ne hagyjunk titeket se kaland nélkül. A lényeg az, hogy ugye láttátok, beléptünk Oroszországba, és szinte tapsoltunk, hogy milyen benzinhiány, hát itt ilyen nem is létezik, haladtunk szépen Aktástól errefele az Altáj régióban, és ott a reggeli tankolásnál már láttuk, hogy azért egyre több autó kezd lenni, még Attila mondta, hogy hát de ez turista zóna, és azért van, és stb. És igaza is volt egy darabig, de ahogy haladtunk egyre közelebb Bíjszk városához és Novoszivirszkhez, jelenleg itt vagyunk amúgy, egyre jobban láttuk, hogy itt valami tényleg van, valami benzingond, egyre több autó állt, egyre több benzinkútnál nullát mutatott az árnál, ami azt jelenti, hogy ott nincsen benzin, és láttátok, alig értünk el ahhoz a kicsi szerencsétlen benzinkúthoz, ahol aztán valahogy nagy nehezen kaptunk abból a jó büdös 92-ösből, dupla áron, akkor még, és úgy értünk el a szállásra, és ott már bennem kezdett megfogalmazódni valami, hogy nem biztos, hogy ez jó lesz, mert az a helyzet, hogy sokat kell menjünk, és sokat mentünk, tehát most olyan 13 000, 14 000 kilométer van már a csuklónkba és a testünkbe, és 45. nap, tehát azért azt tegyük hozzá, hogy ez nem kevés. És a lényeg az, hogy valahogy azzal az ott a kis kútnál tankolt benzinnel elérkeztünk Novoszivirszkbe Nazár barátunkhoz, akinek innen is köszönjük a vendéglátást, az intézkedést, a mindent, de tényleg mindent, még azt a finom tükörtojást is reggelre, meg a kávét, na, hogy ahogy megérkeztünk, Nazár egyből azt mondta, hogy de ugye ti nem akartok tovább menni motorral ebbe a benzinkrízisbe. Hogy azért megoldható. Igen, tehát eleinte még ő is úgy látta a helyzetet, és ez a durva az egészben, hogy minden naponta változik, óránként változik, de ahogy értünk be Novoszivirszkbe, láttuk, hogy itt még nagyobb a gond. Tehát gondoljátok-e, városokban még több autó van, még több benzinre van szükség, dízel van, meg gáz, de hát sajnos egyikkel sem megy a motorunk. Kérdeztem tőle, Nazár, te őszintén, mondd el nekem, hogy te az én helyemben annak tudatában, hogy te itt élsz Oroszországban x éve, és látod ezt a helyzetet, sőt, nekik van egy applikációjuk, ahol látják az aktuális benzinkutaknál lévő, hát nem a sort, hogy mekkora, hanem van, hogy piros, zöldes, sárgás, stb. És mikor kinyitotta az applikációt az útvonalon innen Novoszivirszktől Moszkváig, ami nem mellesleg 3300 körülbelül kilométer, akkor láttuk, hogy azért piros, egy-két zöld pötty volt, de az aktuális. Tehát az is lehet, hogy 2 nap múlva, mire odaérünk a zöld pöttyhöz, ott már nem is lesz benzin. Úgyhogy kérdeztem, hogy mit tennél a helyemben, és azt mondta, hogy én nem kockáztatnék, és akkor dugtuk össze a fejünket, és kitaláltuk, hogy valami más megoldás kell. Ezt még hozzá kell fűzem, hogy nehogy én 64 vagyok ezen az útvonalon, és a Federál úton 800 vonal 1000 km között vannak a települések. Tehát ott alapból, megértsék az emberek. tehát alapból rizikós, most ha még tudunk is valahol tankolni mondjuk 20 litert, mert ennyit adnak többnyire, és nem adnak, most derült ki, hogy nem adnak ott, ahol tankoltunk, ott én beálltam az autó mögé, és nem volt probléma. Az a helyzet, hogyha kezdenek adni ilyen kannákba, meg mindenféle tartókba benzint, lerohanják az emberek, sorba áll, egy napocs vesz 1000 litret, és akkor köszöni szépen, egy darabig jó van, de pont ennek kiküszöbölésére nem adnak, és hogyha mi azt a 20-at meg is kapjuk, azzal én jó esetben tudok menni 400 km-t, Attila 600-at, ugye, mert neki 30 literes a tankja, hát de csak akkor 20 litert adnak, ugyanannyit megyek. Hát végül is igen, de a matekből sose voltam a legélesebb kés a fiókba. Na, a lényeg, hogy akkor se tudunk valószínű elérni, vagy ha találunk, nem találunk, rizikózunk, fáradtak vagyunk, plusz még a GPS, plusz az internet, tehát minden így összeadódik, és a végén... Tehát 200 kilométerenként vannak a kutak, 300 kilométerenként, nem olyan, mint nálunk elmész Udvarhelyről Csikig, és van 3 kút. Hát na igen, ez a másik. Tehát... Mert sokan mondták, hogy miért nem tankoltok itt is 20 litert, és 50 kilométeren is 20 litert, ez nem jár. Plusz még ha így is lennének, vagy vannak a kutak, most képzeljétek el, hogy van egy 2 kilométeres sor, kiállsz 3 órát, és utána mész 100 kilométert, és megint kiállsz 3 órát, hát soha nem érünk oda, az éjszaka ott ér valahol, nem találunk hotelt, stb. Na, mindegy, van rengeteg ok, amiért úgy döntöttünk, hogy, és a lényeg az, hogy itt megint köszönettel tartozunk Nazárnak, aki egy egész éjszaka bújta az internetet, hogy találjon egy olyan szállító céget,
aki nem csak az, hogy feldobjuk egy kocsira, adjatok 100 eurót, és aztán vagy megkapjátok, vagy nem, hanem hivatalos, becsomagolják, dobozba teszik, biztosítás van, tracking number, tehát követhetjük, hogy hol jár pontosan a gép, plusz tudja vállalni azt, hogy 5 vagy 7 napon belül, de erre mindjárt kitérünk, leszállítja a motorokat Moszkvába. Tehát nem azt akarjuk, hogy most itt feldobtuk, köszönünk szépen mindent, puszi-puszi, és egy repülővel hazarepülünk, csókolom, hanem Moszkvától még van 600 km, 600-700, nem tudom már pontosan a határig, és onnan nekem még van 2000, Attilának egy olyan 1800 a lett határtól, igen. Szóval nem akarunk kaland nélkül se hagyni, de azt se akarjuk, hogy most itt az elkövetkezendő 5 napban végig szívjuk, végig idegeskedjük az utat azért, hogy megmondjuk, hogy de mi megpróbáltuk. Tehát vannak olyan helyzetek, amikor szívvel kell dönteni, mint Kínába, hogy nagyon akartunk Kínába menni. Szerintem jó volt, írhat bárki bármit a fehér Toyotáról, meg ott minden hülyeségről. De mi nagyon élveztük. Vagány volt, jó volt, és vannak olyan helyzetek, amikor az ésszel kell dönteni, és mérlegelni a valós helyzeteket, és hallgatni a helyi emberekre, mert a helyi emberek mindig jobban tudják. Te is jobban tudod, hogy a te településeden hol lehet a legjobb sört kapni, vagy hol van tej, vagy hol nincs. Na mindegy. És szerencsénkre Nazar talált egy céget, itt Novosibirskbe, mi a neve? D-Line, valami ilyesmi, az egyik legnagyobb ilyen orosz szállítócég. Hamarosan, amúgy rövidre is fogom, mert hamarosan kell induljunk, mert 11-re kell menjünk, és foglaltunk egy ilyen időpontot, vagy egy ilyen pozíciót ott a cégnél. Kértünk egy árat, nem tudjuk, hogy még mennyi lesz, ilyen 1000-1400 euró között mozog a két motornak az ára, ezt lemérik köbméterre, térfogatra, súlyra, becsomagolják, elméletileg reméljük dobozba, biztosítják, stb., ahogy már mondtam az előbb is, és a lényeg az, hogy a terv az, oda megyünk, megpróbáljuk, hogy hát ha benzinnel, mert már ilyet is mondtak, hogy de ki kellene szedni a benzint belőle, meg levenni az aksilóra a szálat, hogy ne legyen probléma, de megpróbáljunk egy kicsit még ott cselezni, hogy hát ha megengednék a benzinkrízisre való tekintette, hogyha nem is full tank, de valamennyi legyen benne, mert hogyha... Azt hiszem most félig van a tankon. Na, valószínű, én se tudom, de olyan 200 körülig, 200 körülre lesz. Vagy hogyha ha nem még megcselezzük, és beletöltjük azt a szürke Giant Loop-os táskát. Na, remélem, hogy megértés lesz. A lényeg az, hogy ez a döntés született, és a másik része, oké, hogy a motorok, hogyha ezek a cégnél elfogadják és elviszik Moszkvába, akkor a motorok odaérnek, de a mi utunk is valahogy meg kell történjen. A ruhákat a motorral, a csizmákat. Igen, tehát nem hagyhatunk itt nagy táskákat, egész nap cipeljük tovább, meg ilyesmi. Mondom, hogy lesz a tervünk. Tehát 4-5 napot maradunk, így is úgy is Novosibirskbe, ez amúgy is tervbe volt, ha van benzin, ha nincs benzin, mert ugye itt vagyunk Nazárnál, Attilának még vannak ismerősei, Galina és Szergelyel is szeretne találkozni, én is már annyit hallottam Szergelyről, már jobban ismerem, mint a szomszédot, pedig még soha nem is láttam személyesen, vagy nem találkoztam vele személyesen. A lényeg, hogy itt maradunk 4-5 napot, és kezdtünk filózni, hogy de akkor mit csináljunk, hogy legyen, hogy azért érdekes is legyen, és jött Attilának az ötlete, hogy menjünk a Transzibérián Expresszel Moszkváig, mert hogy az milyen vagány lenne. És tényleg az lenne, csak. Ez megint az, hogy nézzük meg Mongóliát, mert milyen vagány lesz, és akkor jön a pandémia, a járvány. Tehát a lényeg az, megnéztük a jegyeket Nazar segítségével, köszi Nazar, és van hálókocsis kétféle. Az egyik... Azt tett hozzá, hogy 3 napig, mert majdnem, tehát nem 2,5 nap, tehát 2,5 nap, tehát nem az van, hogy így ülsz, várod, hogy és mindjárt ott vagyunk. A lényeg, hogy van nyitott hálókabin, ahol mindegy ilyen bentlakásba 100-an horkolnak 100 féle szólamba, vagy van a 4 horkolós, a 4 ágyas, viszont arra gondoltuk, hogy semmi gond, akkor kivesszük a 4 ágyast, kabin, meg minden, de sajnos, hogy nem találtunk olyant, ami teljesen üres. Vagy egy hely foglalt, vagy 2 hely foglalt. És 5 járat van egy nap. Igen, tehát 5 járat van, néztük különböző dátumokat, de sehol nem volt olyan, amelyikben egy. Mármint, hogy ne legyünk máshol. Pontosan nem tudhatod, kivel kerülsz egybe 2,5 napig, csak a felső ágyak voltak többnyire szabadok, most át kell másszál valakin, ha le kell menni WC-re, ha egy és stb. Úgyhogy sajnos, hogy ezt elvetettük, ezt az opciót, és maradt egy másik, a repülés.
Tehát innen Novosibirszktől, csak hogy érzékeljétek a távolságokat, 4,5 órát repül a repülő Moszkváig. Kolozsvárról a Kanári-szigetek. Körülbelül, pontosan, vagy Bukarestből, mert onnan is kb. Annyit mentünk, sőt, azt hiszem, valami kevesebbet. Tehát ekkora ez az ország, és ez nem is a teljes hossza, hanem csak egy rész belőle. Na mindegy, úgyhogy mivel a vonatozás az sajnos elmarad, ezért foglaltunk repülőjegyet, 200 euró volt? 205 euró volt per fő. Pici táskával. Csak kézipodgyásszal, úgyhogy többi cuccunkat most, hogyha minden oké, felpakoljuk a motorra és irány Moszkva. Kinéztük azt a repteret és azt a terminált, amelyik a legközelebb van a kettő egymáshoz, és oda fogják vinni a motorokat. Teherautóterminált, igen. Oda fogják vinni a motorokat, és remélhetőleg, és úgy mondom, mert mindig van egy ha, egy de sajnos, hogy ilyen az élet. Tehát mi megtervezünk valamit, láttátok, elindultunk Magadánba, és végül áthúztuk, és nem is bánom amúgy, de ugyanez van itt ezzel is. Oda repülünk Moszkvába, leszállunk, áttaxizunk a terminálra, remélhetőleg arra odaérnek a motorok is, és felülünk a motorra, igen, a két pont között, felülünk a motorra, foglalunk egy szállást, és másnap reggel a legkorábbi órában indulunk Terehovára a határra, ugyanis egy nagyon nehéz határátkelő, sokat szivatnak, sokat vizsgálnak, szkennelnek, több órát is kb. Még az is lehet, többet ülünk, mint Tasantánál. Én 2 évvel ezelőtt 17 órát ültem. Na, úgyhogy nem lesz egy könnyű átkelésünk, de hogyha onnan átértünk Litvániába, mindig keverem. Ahol kell foglaljunk online igen, online belépési időpont kell a határa, de az nem nagy dolog. Akkor végre Európába vagyunk, Schengen, és onnan 2000 kilométer nyílgáz, és hazaérünk, és most mondom, hogy ha minden a terv szerint halad, pontos dátumot még nem tudok, de Sátoraljaújhelyen, a Tesco-nál szívesen találkozunk azokkal a követőinkkel, akik engem vagy Attilát követnek. Pontos időt, meg pontos dátumot majd mondunk, csak egyszer még itt... Kb. 14-15-én. Olyasmi. Az órát pedig azt kitaláljuk. Na, a lényeg az, srácok, nem húzzuk az időt, így is sokat dumáltunk, sok volt az info, remélem tudtátok követni. Most gyorsan pakolunk össze mindent, válogatjuk, mi maradjon itt, mi menjen. 11-kor indulunk a motorokat elvinni a céghez, és onnantól 4-5 nap pihenés, meg repülés, meg Moszkva, meg ilyesmi, viszont tervezünk egy Novosibirszkes ilyen körbejárós, érdekes, helyes videót is, úgyhogy lehet, hogy most a következő napokban nem jön minden nap videó, de várjatok türelmesen, mert a Novosibirszk bemutató videó biztos, hogy el fog készülni. Szeretnénk rögzíteni a repülésnek egy bizonyos részleteit is, Szergellyel is lehet, hogy kitalálunk valami okosságot, a többit pedig majd az élet úgy igazítja és úgy alakítja, hogy akarja. Írjátok meg, hogy ti ugyanezt döntöttétek volna. Igen, vagy ilyen helyzetben mit csináltatok volna. Főleg akinek már van tapasztalata, mert aki otthon ül a kanapén és azt mondja, hát én mentem volna, de még életében megyéből nem járt ki, mint Frodo és Samu, annak nem hiszem, hogy releváns lenne a kommentje. Na, megyünk srácok, visszük a motorokat és jelentkezünk onnan. 1 perccel később. Na testvéreim, az útban a döntésünk, amint már az előző videóbejátszásban láttátok, hallottátok, megszületett, úgyhogy ez van. Tényleg sajnálom, nekem se ez volt a tervem, de ez tűnt a legészszerűbbnek. Most pedig visszük a motorokat a szállító céghez, pakoljuk be, maradunk még pár napot itt Novosibirszkbe, és utána repülünk át Moszkvába, arra odaérnek a motorok, felvesszük, és húzzuk tovább a gázt. Na, ez van. A kaland attól kaland, hogy megoldjuk a dolgokat, lesz vidánya, és attól, hogyha valamilyen gond van, akkor mérlegeljük a legjobb helyzetet. Hogy néz ki a Ragnar lehúzós? Nem tudom, közelről láttátok, de most megmutatom, milyen szép. Norden, meg Ragnar, meg minden. Norden, meg minden. Na, menjünk innen 15 kilométerre van a cég, ahová kell vinni a dolgokat. Utána meg majd mutatjuk a frankót ott is, meg itt is.
meg mindenhol is. Na, ez van, srácok, that's all folks, a Looney Tunes így mondja, most mi is így mondjuk. Még így is kérdéses, hogy maradhat-e benzin a motorban, az aksiról le kell vegyük a szálat, az most már tuti, de hát az pikpak megvan, egy csavarhúzó kell, és tulajdonképpen utána berakják egy dobozba a csomagokkal együtt, kint hagytunk egy pár ruhadarabot, veszünk egy hátizsákot. Na, hát Mongóliától errefele már egy kicsit másak a tervek, nem is a tervek, hanem a történések tulajdonképpen másak, de hát nincs mit tenni. Alkalmazkodunk, ahogy már mondtam, de nem akarom ismételni magam, majd ha valami izgi van, még mutatom. És most pedig rövid gatya, rövid ujjú, motorozás Novosibirszkbe. De legalább rajtam van a Helite. Már is egy érdekesség, előttem van egy híd, amik a Google szerintem nem is mutatja, jó? De a Google-ön nincs rajta a híd, képzeljétek el. Utoljára 24-be, azt hiszem akkor frissített itt a Google, vagy 22-be, azóta nem. Tudjátok, hogy miért, na mindegy. És mi most pont nem megyünk át a hídon, a nem létező hídon, de itt látom a szemeimmel, hogy itt van, ti is látjátok, szümtükkel. És a Google az nem látja a szömivel se. Amúgy 2000-es turbomotor van, benzines turbomotor van benne, úgyhogy ez a 380 TSI, ez ne tévesszem meg senkit. Na, tudom, hogy azt mondtuk, hogy veszünk benzines kannát, meg ilyesmi, de meggyőztek itt a helyi emberek, azért bárhol vagy a helyiekre kell hallgatni, mert ők tudják, hogy mi van, ők látják a szituációt, ahogy mondtam, van egy applikáció, lehet rajta látni, hogy hol piros a benzinkút, hol zöld, és higgyétek el, hogy a nagyja nagyon piros, és szerintem ez a helyzet egyre csak rosszabb lesz, mert mindenki folyamatosan tankol, most már nem engednek kannába se tankolni, úgyhogy na, ez így sikerült. Másik dolog, hogy most keresztül a tajgán mit látnál? Nyírfát, útat, még kanyar sincs. Sajnálom. Én se így terveztem, higgyétek el, de ez még nekünk csak egy dolog, de gondoljátok el itt a lakóknak, meg azoknak, akik minden nap itt vannak, mert ők még tudnak várni mondjuk az elején, amíg még van türelmük 1-2 órát, de én nem tudok várni 3 órát egy benzinkútnál, hogy kapjak 20 liter benzint, amivel megyek 4 órát, és utána még megint 3 órát várni. Na, értitek? Mindegy, nem is igazából, ez nem magyarázkodás, vagy mi ilyesmi, ez a döntésünk, ehhez tartjuk magunkat. ...37.800 kilométerben van a Ragnarovics elvtárs. Még belemegy egy olyan... 40 000 lesz kb. Mire hazaérünk így, hogy szállítatjuk. 41 000, mindegy igazából. Ez van. Kérdezték sokan már most, hogy utána mit csinálsz? Eladod? Hát dehogy adom el. Hát hülye lennék, ennél jobb motort nem is találok. De tényleg nagyon gondolkoztam egy időben, hogy mire tudnám cserélni, de nem találok semmi értelmeset. Egy 1003-as GS lenne talán az utódja majd valamikor, de ez most így nekem sokkal jobban adja. Plusz ez már megvan, ismerem. Legrosszabb esetben, hogyha tényleg majd, mit tudom én, 70 000-be elkopnak elkopik a vezérműtengely, veszek 2 vezérműtengelycsket, csokkolom, kicserélem, motort is lehet venni. Az Afrika Twin-es lengyel srác Martin is motort kellett cseréljen az Afrikába, az egyik dugattyú szétrobbant. Na, úgyhogy látjátok, mindegyiknek van valamije, amit ő szétmehet, de hát kapnak azért a fordulatot, meleget, szarbenzint. Én csodálkozom is, hogy így eddig is abszolválta ezt a
Moszkvára mindenki mondta, minek indulsz el vele, szét fog esni, a műanyagok le fognak hullni róla, nézd meg, még nem is mozog. Na, de hát ez ilyen, mindegyiknek lehet ilyen baj, olyan baj, ennek is lehet akár ebből a pillanatban is, remélem, hogy nem lesz. De ami még jó ebben, hogy szállítjuk az, hogy spórolunk energiát is, mert azért azt a 3000 km-t végig stresszelni, lesz benzin, nem lesz benzin, mi van. Plusz a motor is kevesebbet kopik, gumi is kevesebbet kopik, így tudti kibírja. Úgyhogy na, mindennek van előnye és hátránya, nincs mit tenni. Ember tervez, Isten végez, hip hop don't stop, ezt már mondtam, de mi tervezünk, és a fentiek átírják, pikpakka forgatókönyvet, látjátok, Mongóliát például, meg így tovább. Hú, azért most már kezdte égetni a lábam szárát a meleg motor, de hát most már lassan ott vagyunk szerintem, azt mondta, hogy kb. 15 km maga a hely, ahova le kell adjuk a cuccot, kellett lefordítsuk a román dokumentumokat, de szerencsére a ChatGPT olyan profiul lefordította, hogy fúj, nagyon magányul. Most már csak abban bízunk, hogy elfogadják a dokumentumokat. Kíváncsi vagyok, hogy maradhat-e benne benzin, de hát 130 km-re van az 5 liter, az 6 liter. De egy annyi kell, hogy ott Moszkvába eljussunk valami benzinkútig, vagy valameddig. Onnan is azért még cseles lesz. De hát már itt, ha Novosibirszkben és Moszkvában még több autó van, gondoljatok bele. No, aztán ahogy mondja a román. Azt is kiszámoltam kb. No, ez a cég közben, hogy így kb. 400 euróval lesz drágább a költségünk, mint hogyha lábbal mennénk, de szerintem azt a 400 eurót az 5 nap megéri. Ott a neve, nem tudom, hogy mi az, mert oroszul írja, de a lényeg az, hogy itt vagyunk, és elég komoly cégnek tűnik, nem egy ilyen valami csöves hoppá mitike UI, AI Kft-nek. Na, lássuk, hogy mi van. Hogy kell, hova kell, mit kell, hol kell fizetni, hogy kell fizetni. Egy perccel később. Na srácok, sikerült mindent felpakolni a motorra, és így néznek ki a gépek, rá van bogozva minden, és itt majd be fogják csomagolni dobozba, és utána remélhetőleg mi hamarabb felkerül egy teherautóra, és viszik Moszkvába, onnan pedig majd mi megyünk vele tovább. Felköttem a csizmákat, légzsákos mellény, tanktáska, a kulcs az maradhat nálunk, és itt van Ragnárunk. Na, így néz ki, reméljük semmi nem fog letörni róla, azért is csinálom ezt a videót, hogy legyen róla valami. Most mérik meg, és kilóra, meg szélességre, meg mindenre, és utána mi megyünk a dolgunkra, hagyjuk itt a motorokat. Hú, kidobtam a vizet azért, még itt mindent felpakoltunk, de szerencsére jó kezekben van, komoly a cég, jöttek a srácok tényleg fordítóval, segítettek, dumáltunk minden, úgyhogy rendben van. Kicsit elengedjük Ragnar meg Balu kezét, de találkozunk velük Moszkvában, ráülünk és húzzuk a gázt. Ez Cég komoly, csak a vlogger komolytalan. mondja egy másik komolytalan vlogger. Hát, én magamról értettem, nem? Na, Attila, mit szólsz? Elküldjük a gépeket? Nincs mit csináljunk. Kész, Ez van. Innen már vége. Na jó, még egy kicsit videózok, aztán vége. Hogy a kamion is üzemanyag nélkül marad. Hát reméljük a kamionba azért jut egy kis üzemanyag. They ask how price of BMW. Yeah, everybody wants to know this. So how much price? Finish. With weight, Around 270 да, with with everything. да. Полностью. Én azt hiszem 300. Nézzétek meg, srácok, itt nem szarral gurítanak,
Nézd meg, milyen szerkezetet építettek ide. Ha? Komoly, komoly. You want to be in the video? Perfekt. Azt nézd meg, na. Profi, profi. Az ember elfut, hogy vegyen egy kávét, és nézzetek meg, nincsen motor. Ragnar, hova tűntél? Hú, ezek rendesen becsomagolták, ha halljátok. Ennek így baja nem lesz. Kidobhatják a levegőből is. Nézz oda! És még most építenek rá egy keretet, úgyhogy ezek profik, tesókáim. Profik, profik. Azon nevettünk a tegnap, csak dobjam el a kávés csészémet. Azon nevettünk a tegnap, hogy ugye Oroszországból ki van bannolva a YouTube, vagy nem lehet használni, vagy mindegy. És képzeljétek el, hogy van RuTube. Úgyhogy ezzel rögtünk, hogy ha Magyarországon lenne ilyen, akkor az lenne a HuTube. Romániában a RoTube, és akkor így tovább mindenféle tubok. De hát negyede sincs fenn a tartalmaknak a RuTube-on, mint a YouTube-on. Na, FiTube, igen, meg NordTube, meg mindenhol, minden, SweTube, DeTube, mindenféle tube. Na, megyünk kifizetni a szállítást, mert eddig csak egy hozzávetőleges árunk volt. Igen, FaktTube. Szóval megyünk kifizetni a szállítást, eddig csak egy hozzávetőleges árunk volt, és most ugrik a majom a vízbe, reméljük, hogy rendben lesz minden, és nem megy rá a gatyánk is, de na, meg fogja érni, és most már nincs visszaút. Egy perccel később. Meg volt a fizetés, 1407 euróba került, bebiztosítva, becsomagolva, meg minden, kettőnknek, tehát nem egyedül, azért az egy kicsit meredek lenne, de na, ha azt vesszük, becsomagolták, felépítették a platformot, meg minden, és 3300 kilométert szállítják, vagy 3000-et, úgyhogy az azért nem kevés. Kicsivel több, mint hogyha a lábán mennénk, de ebben a benzin helyzetben nem éri meg kockáztatni nekünk. Lehet, hogy más azt mondja, töketlenek vagytok, de kurvára nem érdekel. Ez az én döntésem, meg az Attiláé, az én kalandom, meg az Attiláé, úgyhogy akinek nem tetszik, görgessen tovább, vagy írjon haza. Most jön egy pár nap pihenés Novosibirszbe, repülőjegy, és Moszkvába leszállunk, felvesszük a motorokat, és intézünk benzint, és húzzuk a gázt, és készülünk Terehovába egy elég nehéz határátkelésre, de az lesz az utolsó, utána jön Schengen, és akinek nem tetszik a döntésünk, az nyalja ki a Schengen. Ha-ha! És itt van Nazar barátunk, és thank you Nazar for everything, your help. Without you we stay in the side of the road crying like a small child. See you in Romania. Na, megyünk tovább, haladunk, majd mutatjuk. Pá, pá.